Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. I'm sorry. Bocsánat. Bocsánat. Don't worry. Ne aggódj. Ne aggódj. It's okay. Rendben, semmi gond. Rendben, semmi gond. Please? Kérem. Kérem. Please forgive me. Kérem, bocsásson meg. Kérem, bocsásson meg. I really appreciate it. Nagyra értékelem. Nagyra értékelem. Thank you. Köszönöm. Köszönöm. You're welcome. Szívesen. Szívesen. Make yourself at home. Érezze otthon magát. Érezze otthon magát. Hello. Szia. Szia. Good morning. Jó reggelt. Jó reggelt. Goodbye. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Long time no see. Rég nem láttam. Rég nem láttam. Good evening. Jó estét. Jó estét. Sorry to keep you waiting. Elnézést, hogy megvárakoztattam. Elnézést, hogy megvárakoztattam. Wait a moment. Kérem, várjon egy pillanatot. Kérem, várjon egy pillanatot. Hello? Haló. Haló. Awesome. Nagyszerű. Nagyszerű. Delicious. Finom. Finom. I like it. Tetszik? Szeretem. Tetszik? Szeretem. I don't like it. Nem tetszik, nem szeretem. Nem tetszik, nem szeretem. How are you? Hogy van? Hogy van? Really? Tényleg? Tényleg? Help. Segítség! Segítség! What is it? Mi ez? Mi ez? Where are you from? Honnan származik? Honnan származik? How old are you? Ön hány éves? Ön hány éves? What's your phone number? Mi a telefonszáma? Mi a telefonszáma? What time is it? Mennyi az idő? Mennyi az idő? This is for you. Ez az öné. Ez az öné. I'm good. Jól vagyok. Jól vagyok. How have you been? Hogy van mostanában? Hogy van mostanában? Nice to meet you.
Örülök, hogy megismertem. Örülök, hogy megismertem. It's difficult. Ez nehéz. Ez nehéz. Once again, please. Még egyszer kérem. Még egyszer kérem. I don't understand. Nem értem. Nem értem. Slower, please. Lassabban kérem. Lassabban kérem. It takes about 30 minutes by train. Körülbelül 30 percig tart vonattal. Körülbelül 30 percig tart vonattal. I want a bottle of water. Egy üveg vizet kérek. Egy üveg vizet kérek. I live in Los Angeles. Los Angelesben élek. Los Angelesben élek. My vacation starts in 2 weeks. A szabadságom 2 hét múlva kezdődik. A szabadságom 2 hét múlva kezdődik. May I sit here? Szabad ez a hely? Szabad ez a hely? What did you say? Mit mondtál? Mit mondtál? How many people are there in your family? Hányan vagytok a családban? Hányan vagytok a családban? Where do you work? Hol dolgozik? Hol dolgozik? Where is the bathroom? Hol van a mosdó? Hol van a mosdó? Where do you live? Hol lakik? Hol lakik? When is it? Mikor van? Mikor van? When is your birthday? Mikor van a születésnapod? Mikor van a születésnapod? Hold on. Várj csak! Várj csak! I forgive you. Megbocsátok. Megbocsátok. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.